A mostani műsor, amivel szeretnénk önöknek kedveskedni, ez egy ősbemutató előtti, főpróba előtti és próba előtti kis színdarabocska lesz. Mesének a szövegét Leidinger Andrea írta, zenéjét szerezte, az még nem történt meg, és a díszleteket tervezte és kivitelezte, még szintén nem történt meg, sőt a rendezés sem igazán történt meg. Van egy parányi hely, amit az emberi szem talán meg sem lel. Én jól ismerem már egy csöpnyi államot, ha hiszed, ha nem, én már sokszor jártam ott. Hogy milyen hely? Én elmondom neked, csak engedd el magad és a képzeleted. Itt aprók a városok, az erdők, a rétek, aprók az utak, a házak, a bérek. Apró poros életet élnek apró emberek, s apró dolog hiddel van rengeteg. De akad itt valami, egy szép kis apróság, egy apró városi önkéntes tűzoltóság. Kicsike tűzoltók, szinte gyerekek, oltják az aprócska, de forró tüzeket. Ha meg tűz nincsen, mert miért lenne? Mennek a tűzoltók be a munkahelyre. Dolgoznak napestig, becsülettel szépen, hogy a fizetésük a hónap végéig érjen. De szabadidejükben sem lustálkodnak, a tűzoltóságon vannak és gyakorlatoznak. Indulásra készen tartják a szekeret, suvickolják a lovat, zsírozzák a kereket. Vigyáznak hírnévre, becsületre nagyon, ne legyen krumpli a spriclivel, mint a nótában vagyon. Róluk jut eszembe egy munkástörténet, ami bizony éppen velem történt meg. No, nem engem oltottak, már nagyon égtem én is. Ciki egy történet, de elmesélem mégis. Ez a történet nem csak rólam szól, hanem, mint mondtam már, a kis tűzoltókról. De hagyjuk még őket, tám bevetésen vannak. Kis tűzoltók kis kocsival, kis tűzhöz rohannak. Nos, jöttök ki, gyerekek. Történetünk valahol máshol indul el. Ismerős lehet, ha füled jól figyel. Kis határban, kis falu, szép tanyasi élet, a harang épp teletűt, a kis naptüze éget. S csak egy legény van talpon a vidéken. Ő is az illemhelyre ment éppen. Józsi az, hely paraszt, kopott a ruhája, s ott lőtt szájába jó öreg pipája. Mint említettem, vécére megy éppen, pipáját, újságját viszi mindenképpen. Nem éppen gól vécé, az határba nem való, egy pottyantós buti, büdös bungalló. Józsi beül, ugye, dünnyög egy halk, folyt. Legyek pókok örömére, pipájára gyújt. És hogy mélyülését senki se zavarja, a budi ajtaját hangosan bevarja. A szürke pipafüst hibújik a réseken, s mit ad az Isten, épp akkor érkezem. Látom a füstöt, jaj, rohanok nagyon, még kigyullad a határ, ha annyiban hagyom. Üzenek gyorsan, a tűzoltókat hívom, forró bajom, kis panaszom, gyorsan elsírom. Megkondul a harang, csak úgy félreverve, ez jelzi a bajt országszerte. Ott hagynak csapot, papot, munkahelyet, családot, futnak a szertárba, ütjükbe ne álljon. A tűzoltó szertárban már is nagy a sietség, bonga harang, riasztás, mindjárt jön a segítség. Felöltöznek izibe, mindenki a helyére, sisakot föltenni mindenki fejére. Nagy sietve befogják a lovakat a kocsi elé, felülnek és vágtatnak is a forró helyszín felé. Aratáskor persze ló nem mindig akad, ilyenkor a vonuláshoz csak a szamár marad. De ha szamár sincs, ám vigyel a kálya, kihúzzák a tűzoltók bárki tanyájára. Robog a fecskendő, rázkódik a kis szekér. Nem kell félni, jó a csapat, idejében célhoz ér. Robognak, vágtatnak, ott jó. Robognak, vágtatnak, a tatár sem hajtaná szebben.
pedig az csak szakmailag felügyel ott a katasztrófa védelemben. Meg is érkeznek, mindjárt azonnal. Kicsi kocsijukon, tömlőkkel, slágokkal. Hangos vezénszókat vízhangzik a pajta. Sugarat szerelj, irány a budi, rajta! Össze is szerelnek pár pillanat alatt, hátra csak az oltás és a mentés marad. A parancsnok felderít. Nagy a baj, szakik. Józsi paraszt budiában a tűzkakas lakik. A főcsővezető morog, tömlőt guvít, siet. Budi tüzet oltani, ki hallott már ilyet? A segítsővezető kapcsol jobbra-balra, vigyázzon parancsnok, belelép a... valamibe. A parancsnok hálás kiált, köszönöm a segítséget, de a világ nem látott még ekkora böszmeséget. A szivattyús legészség megszereli a pumpáját, gyorsan fiúk, keressetek kutat, tavat, pocsolyát. Amott egy kútágas, horiholdas gémmel, toldék birtoka túl messze van innen. Itt van egy kerekes kút, nekünk most ez a jó, mivel tudjuk, a kerekes kút a kúthoz tolható. Sugár, kerek, vizet! Hangzik a kiáltás, mindjárt jön a víz, vízüveg, kezdődik az oltás. Időközben Józsi sem nagyon unatkozott, kis újságjában a sporthoz lapozott. De jaj, mi történik? Szegény Józsi bátyám, majd infarktust kap a vizes cikkek láttán. Ilyetében a haja a térdőig lenő, a budiban ugyanis elered az eső. Áznak a falak, az újság, Józsiról a vízcsolg, az egész budi déredezik, cukkok, tocsog és ez a pipa megázott a dohány, betört a kötött sugár a budi oldalán. Kidől a fal, és ott ül Józsi, a szájában pipája, egy ázott újság a kezében, letolva a gatyája. Józsi csak ül dermedten, körötte a róna, és ő nagy szemeket mereszt a kis tűzoltókra. Mindenki a budit nézi, csak tátja a száját, mikor Józsi keserűen lejti pipáját. Felhúzza gatyáját, gyomra nagyot kordul, a parancsnok most kérdőn felén fordul. Mit mondjak? Hogyan mentsem meg magam? De ezután hihető a szavam. Hogyan mit mondhatnék? Itt minden aprócska, hogy az ott nem is tűz, hát a fene gondolta. Nem tájékozottam, ez az én hibám. Te pedig, Józsi, ne haragudj rám. Elásztál csúnyán az én buta hibámból, mondtam, de kitört a kacaj a tűzoltó brigádból. Mondom, kitört a kacaj a tűzoltó brigádból. Na azért. A parancsnok is vigyorog, már jó kedve vagyon. Ezt ékultad, Józsi, nem kicsit? Nagyon! Jól van, fiúk, csomagoljunk, itt már dolgunk nincsen. Józsi, építs új budit, mi elmegyünk innen. Kitöltjük a papírokat, a tűzeseti lapot. Fölködjük a megyére, röhögjenek nagyot. Károsult? Hát, az mi voltunk, mondja a parancsnok. Budi tőzre pocsékoljuk az adóforintot. A tűzeset címe? Régi Budatérdés, hát a Ganédob mellett Józsi paraszt telkén. Felhasznált oltóvíz, volt egy egész kúttal, sugarat szereltünk nagy térrel meg dorral. Nemzetgazdasági jelleg, hát minden hiába, aki ezt kitalálta, menjen a csodába. A kis tűzoltók szolgassan a kocsit visszaszerelik, a kutat visszatolja, a tőzeket. Miért nem áztam össze?
A kis tűzoltók szorgosan a kocsit visszaszerelik, a kutat visszatolják, a tömlőt tekerik. Aztán elindulnak vissza a szertárba, felkészülnek bajra, újabb hívásra. A új tűzmanói bármit is tegyenek, ők minden időben kiállnak. Én megmenekültem, és tudom, nem túl szép, de nevetek, ha eszembe jut az a ókás kép. Ahogy ott ül Józsi a széles határban, egy romos budiban, a letolt gatyában. És kedves közönségünk, a kacagtak jókat, nagy tapsal köszöntsék a kis tűzoltókat. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen!